Elvileg az. Ketten szerintem idén viszik a prímet. Lehet majd hallani. Lementek. Kerekezni fog, figyelj. Úgy előbb is ilyeneket csattogott, mikor ott tiltottam? Ilyeneket. Az ne. Élezi ő is. Jó, ez a V-motor azért mosolycsal az ember számára, nem? Biztos. Milyen neked durrog aznak? Ez csattog, ez nem durrog. Igen. Hogy kell ezzel? Lesse át! Na jó. Majd. De ez nem egyes, ez már kettes lehetett szerintem. Mivel kerekezett? Aha, most itt ez. Nem tudom. De élvezi nagyon. Megint egy kerekezett.